Beldurran egy diller, faszok hiszük össze szeréléket, megkeresek, hogy elfogyott a cigim, gyorsan felhívom a diller. Végén van már a napának, engem hajtogatok, bejövök az asszonyának. Egy no-név vele pedig ignorál, hiátok megyünk a tolatorral a kis szobába. Mint egy faszon ez az élet, mindig nálam van az átkometben, megmondtad a frankot, közben meg egy egyet. Ő varázoló vázol, engem Harry Potter, engem van a jó berepül egy helikopter. Yeah, normális csalódok az életem éretlen, ha egyszer szerelmes leszek, mondom szex lett. Csak akkor veszített, ha beálltál a zónak. Kevin vezmi, Kevin meg megint eltállad. Muzsikálok gálba, jó kezdetről. Nagy hulladék. Elég, Elég.